Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. A három kérdőjeles jóslás. Mi az ő gondolata, hogyan érzi magát, és mit fog tenni? Erre megkapjuk a választ, mert a kártyák megmutatják azt, hogy mi az ő gondolata, hogy érzi magát, és hogy mit fog tenni. Az ő gondolata. Hát itt bizony vannak nála negatív gondolatok. Ó, ebből úgysem lesz semmi. Persze, azt is jelentheti a ravasz róka, hogy van egy hamis személy a környezetében, aki hazudott neki, hiszen a madarak jelentik a beszélgetéseket, és mivel itt van a hamisság, valaki becsapta őt, és ő ennek tudatában van, hiszen megjelenik a gondolatában. Hogyan érzi magát? Itt lesznek nála komoly döntések, hiszen az utak jelzik azt, hogy érzi, hogy egy irányt kellene változtatnia. Ez lehet a tudás, lehet a továbbképzés. Amit a könyv még jelent, az az ő zárkózottsága, de akkor is, ha eddig így volt, most változtatja az irányt, és az azt jelenti, hogy nyitottabb lesz, kommunikál veled, lehet, hogy elmondja azt, és hogy ki hogyan csapta őt be. Mit fog tenni? Áll a középpontban, ő jelenik meg itt a képen, majd kimondja a véleményét, és itt ez a kártya jelenti a nyilvánosságot. Itt még voltak titkok a múltban, változik az irány, kiderül az igazság, beszámol erről. És mi köt össze benneteket? Itt látható a mozgás, itt előre mennek az események, ez lehet egy utazás, lehet költözködés, lehetnek változások. Ez a kártya jelképezi a mozgást. És ez volt a három kérdőjeles jóslás. Kívánok egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Dendera!